Nagyon nagy szeretettel köszönt mindenkit a Kettős Kereszt Ketten Főzünk csatorna. Ebben a videóban a mátrai borzaska elkészítését fogjuk bemutatni. Itt látható 5 szelet hús, mi karajt használunk. Továbbá liszt, 3 krumpli, 2 tojás, fokhagyma, tejföl, sajt, a fűszerezéshez pedig só és bors. A karajszeleteket húsklopfolóval meglegyingetjük, épp csak egy picit, tehát nem szükséges papírvékonyságúra püfölni. Aki nem karajból szeretné, másfajta húsból is elkészíthető, például csirkemelből is akár. Nálunk az ilyen ételeknél a sertéskaraj vált be. Ezek után a hússzeleteket megsózzuk, megborsozzuk, úgyhogy mindkét oldalra kerüljön ízesítés, és akinek van kedve hozzá, ezeket a húsokat még lekenheti egy kis fokhagymás olajjal is, bár nálunk a fokhagyma majd csak később fog szerepet kapni. Előkészítünk ugyanis egy pohár tejfölt, és ebbe a tejfölbe fogjuk majd bekeverni ezt az apróra, nagyon apróra vágott nagy gerezd fokhagymát. Így egyetlen apró darabkát sem hagyunk kárba veszni, és ezt szépen eloszlatjuk, amíg készül az étel, ebben majd az ízek szépen össze fognak érni. Most következik az a művelet, ami tulajdonképpen a borzaskának a lényege. A mutatott 3 közepes, illetve nagy szem krumplinkat reszelőn lereszeljük, óvatosan, nehogy megsérüljünk közben. Hát így fog majd kinézni a reszelt krumpli. Ezt egy picit lesózzuk, alaposan összekeverjük, és ha majd kész, akkor egy pár percig állni hagyjuk. Ez alatt a 3 perc alatt a só miatt eresztett egy kis levet, mint az látható. Na, ezt a levet kicsit kinyomkodjuk belőle, nem kell csontszárazra, tehát maradjon benne azért nedvesség, fog kelleni, na de azért nem ennyi. Lisztet is adagolunk a reszelt krumplihoz, ehhez a krumpli mennyiséghez nálunk 2 evőkanál liszt volt szükséges, majd ebbe beleütünk még 2 darab tojást. Ezt aztán jó alaposan egy kanállal összedolgozzuk, hogy egy ilyen pépszerű anyag képződjön. Ebbe lesznek ugyanis majd később beforgatva a hússzeletek. Érdemes közben azért még egy kicsit rásózni erre a pép kezdeményre, és hát gyakorlatilag a húst úgy fogjuk majd elkészíteni, mintha bepaníroznánk, annyi különbséggel, hogy ezzel a reszelt krumplis péppel fogjuk helyettesíteni a tojást és a zsemlemorzsát, ettől lesz majd olyan borzas. Megfogjuk tehát a hússzeleteket, bemártogatjuk lisztbe, hogy jobban fölvegye a pépet, és szépen elegyengetjük rajta, majd rögtön megy is be a forró, tűzforró olajba. Így, tehát ez az első szelet, és nézzétek, rögtön már el is kezd sercegni, tehát fontos, hogy az olaj előtte már legyen nagyon-nagyon forró, és ne is spóroljunk vele. Ha nem elég forró az olaj, akkor a húsunk ledobja ezt a krumplis bundát, amit nem szeretnénk. Tehát bő, forró olajban sütjük ki a húsokat. Mintha egy rántott húst csinálnánk, csak éppen ezzel a péppel. Nálunk az első körben 3 szelet hús fog beleférni a serpenyőbe, a másik 2-t pedig majd a következő menetben. Ilyenkor már nem megyünk messzire, egyrészt ugye gyönyörködhetünk a sülő húsban, másrészt ezt nem árt mozgatni sem az olajban, és ellenőrizzük a színét, amikor már kellemes aranysárga színt kapott, akkor a másik oldalára fordítjuk, és így fog kinézni. Látszik is ugye, hogy ez a bunda milyen borzas. Még egyszer szeretném hangsúlyozni, hogy bő
és forró zsiradékban kell ezt elvégeznünk. Ráadásul jó magas lángon, és nem fog sokáig tartani. Amikor a színéből úgy ítéljük meg, hogy elkészült, akkor lecsöpögtetjük és kiszedjük, jöhet majd a második kör. Ilyesmi színt kell elérnünk, ennél ne legyen sötétebb, hiszen ezek a húsok majd vissza fognak még kerülni a sütőbe, az lesz a második fázis. Sütőpapírt helyeztünk a tepsire, és ezen a tepsin, mint látható, szép kényelmesen elfér ez az 5 szelet hús, és most kerül rá ez a fokhagymás tejföl. Nálunk így ennyi mennyiség vált be, de természetesen kiki ízlése szerint adagolhatja rá, úgyhogy ennél akár többet is lehet rázúdítani. Kevesebbet nyilván nem érdemes, hiszen így lesz a finom, és ezt az egészet megkoronázzuk jócskán reszelt sajttal, a sütőbe téve ez a sajt gyönyörűen rá fog olvadni, és egy kicsit meg is fog pirulni. Hát a sütőt, azt már közben mi előmelegítettük, 200 fokra, és felső sütéssel fogjuk majd betenni. Érdemes inkább felülre helyezni majd a tepsit, hogy a forróság a leginkább a sajtra legyen hatással. Tehát ennél nyugodtan lehet feljebb is egy picivel, mi is feljebb fogjuk majd tenni. Na és a köret? Hát mi találtunk ott a fagyasztóban némi spenótot, csíkokra vágott spenótot, ezt fogjuk majd most némi só segítségével olajban összefonnyasztani. Meghintjük sóval, és megízesítjük egy kis apróra vágott fokhagymával is. Ezt az összefonnyasztott spenótot a rizshez fogjuk majd hozzákeverni. Arra gondoltunk, hogy mivel a hús bundájában eleve krumpli található, ezért nem lenne túl jó ötlet krumplit készíteni hozzá köretnek, úgyhogy rizs lesz majd a köret, az oldalt készül. Nem kötelező ezt a fokhagymás összefonnyasztott spenótot hozzáadagolni, nekünk szerencsére volt, mindenféleképpen hozzájárul, mind kinézetében, mind ízében a köret élvezeti értékéhez. Hát ilyen picurkára összefonják a spenótunk, rálapátoljuk a rizst, és szépen össze fogjuk keverni, illetve mi még a körethez készítettünk egy kis vajonpárolt kelbimbót is. No de ez csak a köret, mindenkire rá van bízva, mindenki saját ízlése és belátása szerint. Nézzük inkább meg, hogy mi történt a borzaskával. Hát ez történt vele, ki is vettük a sütőből, és ahogy ígértük, szépen ráolvadt és rápirult a sajt. Az embernek már most kedve lenne neki esni, de mi, hogy még kívánatosabbá tegyük, az egészet meghintjük egy kis apróra vágott petrezselyemmel. És kész is van az isteni finom mátrai borzaska. Ha tetszik, akkor tudjátok, felfelé mutató hüvelykúj nem véletlenül van ott, és ha a többi videóink is tetszettek, akkor iratkozzatok is fel, hogy semmiről sem maradjatok le. Sok kellemes kettenfőzést kívánunk mindenkinek, sziasztok!